Szia, srácok! Illetve Beszélünk a teleket. tektele. Nem, mert én nem tudok biciklivel. Csak voddal. Várjál. Na, srácok, Kicsit meggyújtottam a pedált. meggyújtottam. Na, srácok, faruljunk egy nagyot. A fordítani. Oda kocsi! Punira o! De nem utas már a kocsiját. Tényleg? Mutathatja. Igen. Drágécskám, nincsó. Nekünk tudtak, hogy van vacsoránunk? Azt mondta apa. Ne. Vacsoránunk van, nem csík. A vacsorán az olyan, hogy ugyanilyen, mint a csalán, csak nem csík. Azt mondta anya. Megmutatom. És anya mindig igazat mond.